Respekt és tisztelet, fiatalok, ismét itt vagyunk. A mai témánk az emlős állatok ciklikus szaporodási mechanizmusa. Vagy mégse. Nem, most a monokompatibilitásról lesz egy-két szó, amit sokan fontosnak, sokan viszont egyáltalán nem tartanak érdekes dolognak, sem betartandó példának. A monokompatibilitás az azt jelenti, vagyis így tudom igazából jellemezni, példaként felhozva, hogyha játszotok egy klubba, ahol a hangrendszer mondjuk abban az esetben teljesen mono, nem pedig sztereó, akkor az ugye azt jelenti, hogy külön van csatorna a bal és külön van a jobb hangfalnak. Tehát amit így panorámáztál csutka baloldalra, azt a közönség csak baloldalt fogja hallani, jobb oldalt viszont teljesen élvezhetetlen lesz, ezáltal szét fog esni a zenétek. Most lássunk erre példát, van itt nekem egy készülő projektem, és megnézzük, hogy mi az, amire gondolok, bár sokan sejtik úgy is, hogy miről van szó. Van itt nekem egy Claps grupom, amit egy picit szétléjereztem, és azt mondjuk neki, hogy te menjél ki jobb oldalra, csak mör. Ezt meg kitesszük csutka bal oldalra, és szemléltetésképpen dobunk egy ózont a master csatornára, és nézzük, hogy mit mutat. Azt mondja, hogy mi kell nekünk? EQ és a Meter Bridge fogja szemléltetni, és állítsuk be, azt hiszem, mennyi? 33-tól volt? Ezt átteszem a másik monitorra, ez most nem kell, csak ez. Igen, 33-tól. És akkor már ki is szólózom őket, hogy csak ez a kettő szóljon. És nézzük meg akkor. Hát itt szépen lehet is látni. Egyik része az csutka jobbra, a másik az nagyon balra. Mondjuk most csak ez. Mondjuk ez egy szép monóhang, mert csak egy vonalba mászkál, nem pedig szét durva a cuccost. De ha sztereósítani szeretnénk, akkor van nekünk ez a Ozone nevű programunk, amit hogy tegyem már, hogy jó legyen, basszus. Így. Na, de most meg a 33-as. Na, onnan. De akkor mi tűnsz el? Na mindegy, gyorsan megmutatom. Stereo Imaging. És most ugye ez szól nekünk. Nézzük meg hol. Nem. Itt sem, akkor ez a kettő lesz. Szóval a zöld és a kék csúszka. Lefelé monósítunk, fölfelé meg sztereósítunk. Azaz. Ugye így pedig monósítunk, de ezt majd később részletezzük, most csak a sztereó kép miatt szerettem volna megmutatni. Ha már így fekszik nekünk a dolog, akkor az már nagyon rossz. Ezt innen ki is lőjük. Meg a master sávról is eltávolítjuk. Szóval az a lényeg az egésznek, hogy ne nagyon tegyük ki szélre teljesen a dolgot, ugye itt az Ableton esetében 50 a maximum érték, balra és jobbra, és ugye a C betű, a center, az abszolút közép. Ezt olyan 15-nél, 15 maximum 20 értéknél tovább egyáltalán nem érdemes, mert a végén a keverésnél is
fogunk vele szívni. Ja, a mixing részénél elég durván bele tud szólni a dolog. Hát csak óvatosan a panorámázással. De ha nagyon ki lesz kurva a végén a dolog, akkor az ózonnal, amit az előbb néztünk, azzal lehet korrigálni, de azért érdemesebb előre felkészülnünk erre a dologra. Úgyhogy ha nagyon széltől szélig panorámázunk valamit, akkor az, ha nem lesz monósítva, akkor a végterméknél, klubokban való lejátszásnál, ha mono hangrendszer van, akkor az elég gáz tud lenni, teljesen élvezhetetlenné teszi a zenét. Úgyhogy figyeljünk oda azért, hogy mennyire panorámázunk ki dolgokat. Na azért hallgassunk bele. Itt levettem a kikről a basszust, meg mindent, hogy ne üssön, csak ilyen kis ciripelős szar legyen. És majd itt. Ez csak egy példa fos hang, mert még ötletelek, úgyhogy fogalmam sincs, mi lesz itt. De ha ezt kikapcsoljuk, tök zsír. Itt is lehet azt hiszem látnia, hogy itt ezeket innen. Ezt csak 12-re nyomtam ki bal oldalra. Itt a másik, ja, ez 13-ra. És ez a kettő így szépen egymást váltogatja. Mi van még itt? Ez mi ez? Ezt nem is tudom. Ja, Na mindegy, úgy terveztem, hogy itt 33-tól majd beindul. A referencia tracknek pedig Fritz Kalkbrenner Wes, kinek hogy tetszik, ezt a számát tettem be. És ugye itt is odafigyeltünk a mixingre már az elején. Ugye a basszus nekünk csak basszust fog nyomni. Overdrive-val egy kicsit szétdúrtam. Itt a Claps Group egy kicsit sidechain-elve van, ugye, amit a kick hajt nekünk. És itt a shakerekre nyomtam egy kis reverbet, hogy egy picit mosódjon. Tök zsír. Ugye ezeken a heteken még nincsen semmi egyelőre. És itt ezeket a ride hangokat, ezt is ugyanúgy szétcsűrtem visszhanggal. De csak úgy picit nem állatmódjára, ugye ezekben is mixing szempontból mélyek levágva, ahogy kell. Ahogy kell. Ez is valami ride-féle. Csak az a baj, mindig utólag szoktam elnevezgetni, mikor már majdnem kész vagyok. Ja, és erre nyomtunk egy ping-pong delay-t. Szintén overdrive-val egy picit szétdúrva. Ezt viszont kiraktam balra, szóval itt majd nekem a végén a mixing dolognál oda kell figyelnem. Oda kell figyelnem. Ja, úgyhogy ezekre figyeljetek. Nagyon túlságosan ne csűrjetek ki semmit balra és jobbra. Hogyha meg direkt csináljátok, akkor győződjetek meg róla, mielőtt esetleg majd mentek valahová zenélni, hogy ott mono vagy sztereó hangrendszer van. Vagy pedig úgy keverjétek, hogy bár hogyha nagyon ki is van csutkázva, szélre, panorámázva a dolog, akkor is csak úgy finoman, hogy hallható legyen, hogy ott valami úszkál balra-jobbra, de azért mégse állatmódjára. Ha meg állatmódjára, akkor az királyság. Na, respekt és tisztelet. Kánezsá.